Sziasztok! A mai videóban a tyúkunknak a csőrét, a begyét és a kalapját fogjuk elkészíteni. A farkát igazából a hátsó tollazatát simán csak egyszerűen rávartam hátul. Ennyire egyszerű, de igazából szilikonos ragasztópisztolya is rá lehet tenni, ez nem egy bonyolult dolog. Viszont most készítsük el együtt a kalapot, a csőrét és a begyét. Kezdjünk is hozzá. A két szín, amit használni fogunk, most első körben ezt a kettőt tettem ide, de még az is lehet, hogy valamilyen más színt fogok majd a végére peremnek használni. Még lehet, hogy fehérre, de igazából mivel fehér a teste, az úgy annyira nem illik hozzá. Viszont most csináljuk meg az alapot, és majd a végén ez kiderül. Szóval, első körben varázsgyűrűvel fogunk kezdeni, a varázsgyűrűbe pedig 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Összekapcsolom az elejét a hátuljával, és ez a vonal, vagyis hát ez a csík nagyon jól fog jönni nekünk jelölőnek. Az összekapcsolás az úgy történik, belejövök ide, és egyszerűen egy rövid pálcaszerű összekapcsolással fogom összekapcsolni. Ezután jön az első láncszemünk, amelybe készítek egy darab rövid pálcát, és rögtön áthúzom a fonalamat, hogy tudjam, hogy honnan indultam el. Majd ugyanide készítek még egy rövid pálcát, aztán mellé még 2-t. Minden szembe duplát fogunk készíteni. 1, 2, megint 1, 2, ismét 1, 2, megint 2, és ha jól dolgoztunk, akkor 2, 4, 6, 8, 10, még van egy utolsó szemünk, az pedig itt lent. Ebbe is teszünk 2 darab rövid pálcát. Még egyszer. 1 és 2. Ez még kicsi ahhoz, hogy a csirkénknek a fejére elegendő legyen, ezért most megint ugye megyünk tovább a szemben, és ide teszek egy darab rövid pálcát, majd itt rögtön át is húzom a jelölőt a visszairányba. Szóval az első körben 12 darab rövid pálcánk van, és most pedig minden második szembe fogunk rövid pálcát készíteni. Egy rövid pálca, szimpla, és egy dupla. Minden másodikba dupla rövid pálcát fogunk készíteni. Megint egy szimpla, és egy dupla a mellette lévőbe. Itt lényegében minden ugyanúgy készül, mint egy igazi felnőtt sapkánál. Egy szimpla, és egy dupla. Egy szimpla, egy dupla. Megint egy szimpla, és megint egy dupla. És az utolsó, megint egy szimpla, és a végére megint egy dupla. Ide értem a jelölőhöz megint. És most pedig minden második szembe fogunk duplát tenni, ami azt jelenti, hogy 2 láncszem szimpla, 1, 2, és a harmadikba pedig duplát fogunk készíteni. Beleteszem ide, ahol ugye a jelölőnk van, áthúzom a jelölőt a túloldalra, így, ez meg volt az első szemem, majd a mellette lévőbe készítek megint egyet,
és jön egy dupla. Megint jön 2 szimpla, 1, 2, és egy dupla. Egy, ugyanabba megint beleszúrok, 2. Oké? Most megint jön egy szimpla, szimpla, és dupla. A következőbe 1, 2. Megyünk tovább, egy szimpla, és egy dupla. És ezután, ha ez a sor megvan, meg fogjuk nézni a tyúkunknak a fejét, hogy elég széles már. Egészen a végéig megyünk. Szimpla és egy dupla. Mivel ugye ez nem szabványméret, ezért nem tudom azt mondani, hogy oké, akkor most ennek a tyúknak készítek mondjuk egy 3 hónapos bébire való sapkaméretet, hanem ezt nekünk kell méregetni, és beszabályozni, hogy amekkorára szükségünk van. Ezért minden egyes második, harmadik sor után érdemes méregetni. Hát ez még igencsak kicsi neki, nem tudom mennyire látszik, ez még nagyon kicsike. Úgyhogy itt még készíteni fogunk szerintem 2 sor szaporítást, és utána elkezdünk lefelé haladni. Közben én felragasztottam szemet, de igazából ez még nem lényeges, mert ez nekem ilyen leszedhető szem, ez még nem a végleges verzió, ez csak azért nagyjából, hogy lássam, hogy hova kell rakni a kalapot. De azt úgy is el fogom mondani, szóval ez ne ijedjetek meg, nem vagytok lemaradva, még nincs erről videó. Oké, szóval ide értem, ez volt a 4. sorom. A 4. sor végére 24 darab rövid pálcánknak kell lenni. És most jön az 5. sor, hogy most már elkezdett azért hatszögre kialakulni, hogy ezért, hogy ne legyen hatszög, ezért elkezdünk egyet csúszni. Szóval teszek az első szembe egy szimplát, majd a jelölőt ugye tovább csúsztatom. Ezután jön rögtön egy dupla, ez segít nekünk arra, hogy elcsúszson az egész sor, és ne hatszög alakú legyen, hanem visszakörformájú. Szóval ide egy dupla, és itt az előzőbe 2 darab láncszemet mentünk, és a harmadikba most 3 darab láncszemet, 3 darab rövid pálcát fogunk arrébb haladni. 1, 2, 3, és egy dupla. 1, 2. Jó? Ismét 1, 2, 3, és egy dupla. 1, 2. Ismét 3 szem. 1, 2, 3, és egy dupla. És ismét 3 darab rövid pálca. 1, 2, 3, és egy dupla. És megint 3 rövid pálca. 1, 2, 3, és egy dupla. És a legvégén, igen, a legvégén megint 3 darab rövid pálca. Ja nem, bocsánat, a legvégén ugye 2 darab rövid pálcával fogjuk befejezni, mivel, hogy itt az elején 1 darab rövid pálcával kezdtük, és így csúsztattuk a teljes sort. Szóval a legvégén 2 darab rövid pálcával fejezzük be. És ide értünk a jelölőhöz. Jó, még egy sort fogunk szaporítani, mert úgy érzem, hogy erre még szükségünk van, és utána elkezdünk lefelé haladni. Szóval most visszaállunk a rendes sorra, az első szem után rögtön húzom a jelölőt. Nem tudjátok mit? Ide most készítünk
egy sima rövid pálcasort. Azért, hogy egy icipicit ne úgy legyen a kalap, hogy egyenes és azonnal ilyen íves, mint egy vödör, hanem így kicsit lefelé íves legyen. Ezért most ide készítünk egy sima, egyszerű rövid pálcasort. Semmi szaporítás, egyszerűen csak körbe megyünk rövid pálcával. Ettől lesz nekünk olyan ívesen lejövő. Szóval csak egyszerűen simán körbe megyek. Bocsánat, hogyha menet közben változtatok, ez azért van, mert próbálok spontán lenni, hogy minél jobban egyedi legyen. Szóval, hogy ne mindig ugyanaz, nem mindig ugyanolyan, hanem tényleg az egyediségre próbálok hajazni. Na, ezt a tyúkot, hogyha elkészítitek, ezzel nem fogtok szembejönni az interneten szerintem. Maximum akkor, hogyha más is ugyanezt csinálja, de egyébként azok vannak csak, amik már fel vannak töltve. Szóval végéhez értem a sornak, és lehet, hogy rá is próbálom megint a csirke fejére, mindjárt a végénél vagyok, hogy most jelenleg mekkora méretünk van. Mert azt sem szeretném, hogyha túlságosan lifegne rajta, de azt sem szeretném, hogy szó szerint rá kellene szorítani, hanem azt szeretném, hogy pont tökéletes méretű legyen, mint amilyennek kell lenni. Oké, beértem az utolsó szemhez, rögtön át is rakom a jelölőt, és most megnézem. Most ezt nem mutatom nektek, ezt majd én bízatok bennem. Oké, még mindig kell szaporítani. Szóval jöhet a következő sor szaporítása, meg volt ugye az első darab láncszemünk, rögtön át is raktam a jelölőt, majd ezután, ez az 1, 2, 3, 4, 5, 6. sor, szóval most fog jönni a 7. sorunk. Ennél a sornál, szóval 4 darab láncszemet fogunk most arrébb menni. Ez volt az első, át is raktam a jelölőt, itt, és akkor itt ez a második, és még 2, 3, 4. És ide jön egy szaporítás. Oké. Majd megint 4 darab rövid pálca. 1, 2, 3, 4, és egy láncszem, vagy dupla, bocsánat, láncszem. 1, 2. Majd ismét 4 darab. 1, 2, 3, 4. És egy dupla. Ismét 4. És dupla. Egy, kettő, három, négy, ide jön a dupla. Egy, kettő, 3, 4, és egy dupla. És megint 1, 2, 3, 4, és az utolsóba egy dupla. Jó, arrébb csúszok egyel, és visszahozom a jelölőmet. Oké. Ebben a sorban ismét sima egyráhajtásos pálca. Istenem, mindig elrontom, bocsánat. Szóval ebben a sorban sima rövid pálcát fogunk ismét készíteni, mert látjátok, most már a kalap elkezdett egy picit lefelé menni, de nem teljesen csúcsosan.
Szóval azért, hogy megnézzük most, hogy mekkora a méret, készítünk még egy sor rövid pálcát, de ezt én most nem mutatom, hanem kilépek, vagy megcsinálom, és utána visszajövök. Sima, egyszerű, rövid pálcát fogunk végig készíteni. Semmi egyéb. Szóval ez a sor már tökéletesen elegendő ahhoz, hogy a méretünk megfelelő legyen. És most egy pici trükköt fogunk belevinni, hogy a fal az úgy szépen nézzen ki, ezért most egy ráhajtásos pálcából fogok egy mintát készíteni. A minta úgy fog kinézni, hogy emelek felfelé 3 darab láncszemet első körben, egy keresztes, egy ráhajtásos pálcát fogunk készíteni, 2, 3, így, ez lesz igazából itt a hátulja, és ezután úgy fogom elkészíteni az egy ráhajtásos pálcát, hogy itt kihagyok egyet, és ide a mellette lévőbe készítem el az elsőt, így, és utána pedig készítek még egyet, de azt meg ide a hátulról hurkolok bele, és úgy megyek bele a láncszembe. Mindjárt megmutatom. 1, 2. Szóval egy ilyen hátul hurkolt kereszt szemet fogunk kialakítani. Ezután megint megyünk arrébb, itt van nekünk 2 láncszem, először belemegyek az elsőbe, 1, 2, majd ráhurkolok, és a háta mögül belemászok a háta mögött lévő szembe, és megint készítek 2 darab egy ráhajtásos pálcát, ami egy kis X-et fog nekem kiadni. És ezt ismétlem egészen a végéig. Szóval 1, 2, majd a háta mögül ismét egy kis kereszt. Jaj, még egyszer. Na most miért nem sikerül? Ja, igen, most. Oké. Így. És akkor megyünk tovább. Ismét egy kereszt. Háta mögül megint. És így megyünk végig a teljes részen. Ezt most én megcsinálom, és utána jövök vissza, megmutatom a végén a legutolsónál, hogy kell. És a következő sorban pedig megint rövid pálcasort fogunk készíteni. Végére értem a sornak, és itt ugye az utolsó szembe, itt történik meg az utolsó keresztszem, és itt a végére igazából marad nekünk ez a kezdőpont. Most ezt a kezdőpontot én ide megyek a harmadik láncszemhez, és ide fogok belecsatlakozni. Így. Na, és ezután emelek egy darab láncszemet, és most elkezdek sima egyszerű rövid pálcákat készíteni minden egyes szembe. 1, 1, 1. Ebből a mintából egyetlen egy darab sort fogok készíteni, és most ebből a rövid pálcából készítsetek lefelé 3 darab sort. 3 darab sor után elkezdjük a peremet kialakítani. De most 3 darab sort, rövid pálcát készítünk lefelé. A következő sorban ismét egy mintát fogunk készíteni, egy picit másfajtát, és most pedig úgy fogjuk csinálni, hogy emelünk felfelé 2 darab láncszemet, és ugyanebbe a lukba egy fél egyráhajtásost, vagy még egy fél egyráhajtásost. És ezután ezt a 3-at összekapcsoljuk. Majd készítünk egy darab láncszemet, alul kihagyunk egyet, és a mellette lévőbe ismét készítünk egy ugyanilyen mintát. Fél egyráhajtásos, fél egyráhajtásos, és fél egyráhajtásos. És ezt összekapcsolom. És ezt így követem ezt a mintát. Egy darab láncszemet emelek, egyet alul kihagyok, és a mellette lévőbe jöhet megint ugyanez. Fél, fél, fél. És összekapcsolom. Megint egy láncszem, és alul kihagyok egyet,
1, 2, 3, és összekapcsolom. Na, és így megyek körbe egészen idáig, majd megint készíteni fogok, de most csak 2 darab rövid pálcát, és ha ez megvan, akkor utána jönni fog a széle, az már elegendő lesz ahhoz, hogy egy elég magas részt csináljunk magának a kalapnak, de először elkészítem ezt a sort, utána visszajövök, és megnézzük a magasságot, mert lehet, hogy egy darab rövid pálca sor is elég lesz. Ezt most elkészítem, és jövök vissza. Végéhez értem a sornak, és itt a legvégén 2 darab maradt. Na most ide mindenképp készíteni fogunk még egy utolsót. 1, 2, 3 darab fél egyráhajtásost, amit összekapcsolunk. Majd készítünk egy darab láncszemet, és ide, ahol indultunk, ebbe a pontba fogjuk összekapcsolni. Most én ezt gyorsan lemérem, hogy megfelelő-e a kacsafej, vagyis hát a csirke fejére, és hogyha jó, akkor jöhet a kalap része. Én igen azt gondolom, hogy ez a rész, ez már tökéletesen elegendő, úgyhogy most pedig jöhet a kalap része, nem is fog kelleni nekünk rövid pálca, hanem egyszerűen csak folytatólagosan elkezdjük kiépíteni magát a kalap részét. 3 darab láncszemet emelünk felfelé, de ugye én ide már egyet raktam, ezért még emelek még 2, és ugyanebbe a szálba teszek még egyet. Most ezt úgy fogom csinálni, hogy a szálak külső felébe, ide, a felőlem lévő felébe, csak a felébe fogok rakni 2 darab egyráhajtásost. Majd megint megyek tovább, és mindegyikbe dupla egyráhajtásos pálcát fogok készíteni itt ennél a sornál. 1, 2, és megyek sorba. Végig mindegyikbe dupla egyráhajtásos pálca fog jönni. Jó, most ezt nem csinálom végig. A lényeg az, hogy minden szálba dupla egyráhajtásos pálcát készítek, és teljesen körbe horgolom addig, amíg a végéhez nem érek. A végéhez értem, utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és most egyszerűen összekapcsolom az elejét a hátuljával. A következő sorban pedig még készíteni fogunk még egy sor egyráhajtásos pálcát, viszont most nem fogunk szaporítani, hanem csak a meglévő sorokba készítünk egy-egy darab egyráhajtásos pálcát, majd a legvégén pedig zárni fogjuk egy másfajta színnel. Én most egy ilyen citromsárgát hoztam, és ezzel a citromsárgával készíteni fogok egy sor rövid pálcát a legvégére. Szóval most én elkészítem ezt az egyráhajtásos pálca sort még, és utána visszajövök és megmutatom az eredményt. Jó, most összekapcsolom az elejét a hátuljával. Így is nagyon cuki, nekem már így is nagyon tetszik, viszont én mindenképp szeretnék bele egy másfajta színt, úgyhogy én ezt a kis kellemes sárgát választottam, és én ezzel készíteni fogok ide a legvégére egy sima, rövid pálcasort. Összekötöm az elejét a hátuljával, és hogy legyen neki lényegében egy kerete, ami úgy illik is a tyúkunkhoz, azt el lehet vágni. Szóval egy sima, egyszerű, rövid pálca sort készítünk végig. Így végighorgolom, és utána jövök vissza. Végéhez értem a sornak, és összekapcsolom az elejét a hátuljával.
Jó, és ezzel elkészült a kalap, de itt eznek még nincsen vége, ugyanis erre a kalapra én szeretnék egy szép tavaszi kisvirág díszítést. Hát ilyen lenne ez a kis kalapocska, de még ugye nincs vége, úgyhogy most folytatjuk is tovább gyorsan a mintánkkal. Úgy szintén ugyanezt a színt fogjuk elővenni, mivel ha már ez a széle, akkor legyen ez a belső díszítés a virággal. Egy varázsgyűrűvel fogunk kezdeni, a varázsgyűrűben pedig 10 darab rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Összekapcsolom az elejét a hátuljával, és kaptam egy gyönyörű szép belsőt. Na, most egy összekapcsolódok, itt az elejét a hátuljával, ugyanúgy, ahogy eddig. Oké, és ezután jó szorosan összehúzom, és emelni fogok felfelé 3 darab láncszemet. Majd ezt a 3 láncszemet, ugye ez az első szemem, ezt ide a mellette lévőbe fogom lehurkolni egy kúszószemmel. Majd ismét ilyen kis hurkot fogok kapni. Ismét emelek felfelé 3 darab láncszemet, és ugye most itt vagyok, a mellette lévőbe fogom. Várjunk csak, bocsánat, rosszul mondom. Szóval lehurkoltam, mellé lépek egy szemet, ide, így, egy kúszószemmel, emelek felfelé 3-at. Ez azért kell, hogy a szirmok között majd legyen egy kis helyünk, és ezt pedig le fogom hurkolni a mellette lévőbe. Ismét egy kúszószemmel. Ups. Így. Eddig 2 kis fülecském van. Mellé lépek egyet, megint, majd emelek felfelé 3-at. 2, 3, és lehurkolom egy kúszószemmel. Ez eddig 3 darab macifül, mellé lépek egy kúszószemmel. Emelek felfelé 3 láncszemet, és megint lehurkolom a mellette lévőbe egy kúszószemmel. És végül jön az utolsó, ismét mellé kúszok, egy láncszemet, emelek felfelé 3 láncszemet, és az utolsóba ide le fogom hurkolni egy kúszószemmel. Na, most ha ezzel meg vagyok, jelenleg ugye így néz ki nekünk ez a kis virág. Ezután belehurkolok ebbe az elsőbe egy rövid pálcát. Ezután ez egy rövid pálca. Majd készítek egy fél pálcát, vagyis fél egyráhajtásos pálcát, ide középre készítek 3 darab egyráhajtásos pálcát. 1, 2, és 3. Ezután ismét egy fél egyráhajtásos pálca, és utána pedig egy rövid pálca. Oké, átlépek a következőbe, ugyanezt megismétlem. Egy rövid pálca, egy fél egyráhajtásos, és 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3, fél egyráhajtásos, és egy egyráhajtás, vagy rövid pálca. Megyek a következőhöz. Jön a következő. Ezt a szirmot, ezt a 2-t megismétlem még ezen a 3-on is, és ha végeztem, utána jövök vissza. Elkészültem az 5 darab szirommal, a végét pedig ide, középre lehurkolok, és egy picit kijebb húzom a szálat, majd átjövök a túloldalról, és ide, ahol mutattam, ebbe a lukba, ezt a részt áthúzom.
Most jelenleg ugye itt vagyunk, és ide készítek egy hurkot hátra. Így. És teszek még egy hurkot, hogy le tudjam zárni. Egy picit hosszabbra húzom, mindjárt el is mondom, hogy miért. Ezzel fogjuk majd felvarni, de lesz ennek más szerepe is. Szóval, ahhoz, hogy ezek a csúnya lukak eltűnjenek, én most ezt a szálat végig fogom vezetni, ami nem lesz annyira látványos, de mégis eltünteti egy picit nekem ezeket a csúnya lukakat, és összébb fogom tudni húzni a virág szirmait vele, mert jelenleg nagyon szétáll. Így, ide is egyet, középre is egyet, ide is egyet, na várjunk még egyszer. Ide, és ide. Végig elvezetem ezekben a lukakban. Oké. És ha a végére visszaérek ebbe a lukba, akkor egy picikét összébb húzom. Oké, és a végére ide jövök vissza a kezdeti ponthoz, és vissza, hátra elvezetem. És miután ezzel meg vagyok, most jelenleg még nem feszítettem rá, most figyeljétek, most egy picit ráfeszítek, és összébb fogja nekem húzni az egészet. Nem lesz annyira nagyon szétállós a virág, és a közép része az egy picikét így felemelkedik. És nekem igazából ez volt a lényeg, mindjárt még egy picit el is segítek. Itt ezeket a részeket így jobban kiemelem. Nekem ez volt a lényeg, hogy ez a közép része, ez így kiemelkedjen, tényleg mint egy igazi virágnak a belső biberésze. Úgy emelkedik ki. Oké. Szerintem ez egy tökéletes virág. És most pedig ezt rá fogjuk tenni magára a kalapra. Ezt nektek kell eldönteni, hogy szeretnétek esetleg, hogy csak egyszerűen itt legyen az oldalán, vagy én arra gondoltam, hogy itt az oldalrészt fel lehet emelni, és esetleg ide felrakni, így, és így rárakni. Ezt igazából megint azt mondom, hogy döntsétek el ti magatok, én is majd kísérletezni fogok a tyúknak a fején, mindjárt megmutatom, hogy hogyan áll neki jobban. Oldaltállásban, vagy nem tudom. Mindjárt kipróbáljuk, és meglátjuk, és akkor úgy fogom felvarni. Egy gombostűvel fogom egyelőre applikálni rá. Szóval, itt van a tyúkunknak a feje. Most én ezt ráhúzom, ezt a kalapot. Picit még hülyén néz ki, hogy ugye nincsen orra meg, vagy nincsen csőre meg ez az alsó része. De mindjárt kipróbáljuk, hogy hol állna jól neki a virág. Lehet igazából így is, és amit mondtam, hogy egy részen ide feltűzni, és ezzel egy picikét így lelógatni. Én azt gondolom, hogy én így fogom felrakni, és még emellé, nem, ez így elég ez a virág. Azt gondoltam, hogy emellé még rakok egy kis szalagot, de azt gondolom, hogy ez a virág szerintem így tökéletes, és így fogom ezt felrakni, és akkor ezzel igazából lényegében a kalapunk elkészül. Hogy ne legyen ki ilyen ostobán, még fel fogom nektek, megmutatom a csőrét gyorsan, és ezt a tokáját, nem tudom, hogy hívják ezt a részt itt a tyúkoknak. Szóval azt mindenképp föl fogjuk rakni, és akkor utána készítem el a kalapot. Szóval akkor most jöjjön a csőre. Akkor esünk neki a csőrének. A csőréhez én egy ilyen narancsos sárga, ilyen kacsához hasonlító narancsos sárga színt fogok használni. Teszek egy hurkot a tűre. Ja igen, a szemét, azt a fejétől számított 1-2 sorba ragasztottam be, de igazából én ezt úgy érzem, hogy picit nagyok ezek a szemek, úgyhogy miután elkészült a fej, majd megnézem, lehet, hogy keresek hozzá kisebb szemeket. Jelenleg nekem ez a zörgő-csörgő szemem van,
de nyugodtan tehettek bele amigurumi szemet is, vagy tehettek bele olyat is, ami vart, szóval egy sima, egyszerű vart szem. De most kezdjük a csőrével. Teszek egy hurkot a tűre, majd megkeresem a két szem közti első kis hurokraészt. Ide fogok belehurkolni. Mindjárt. Oké, ez lesz az első belehurkolt szemem. Annyira szoros, nehéz ezt így, nem várjátok csak. Oké, csak az első szem ilyen nehéz. Oké, ezután átmegyek egy lukkal arrébb, hogy a kettő közti részbe bele kell vinni, és húzok ide is egy hurkot. Áthurkolom. Oké, teszek még egyet, oda is belehurkolok, és azt is áthúzom. Eddig így vagyunk, ez 3 darab, és ez nekünk ide elég is, mivel egy ilyen csúcsosan előre jövő háromszög alakú kis csőrt fogunk kialakítani. Készítek felfelé 3 darab láncszemet. Jaj. Nem is, inkább leszedem a szemeket, és úgy csinálom, mert ez így nagyon nehéz. Szóval egy sima láncszemet emelek felfelé, nem egyrehajtásos pálcákkal fogom csinálni, mert nagyon fog lógni, hanem inkább maradjunk a rövid pálcánál. Mindjárt. Úgy fogjuk csinálni, hogy első körben emelek felfelé egy rövid pálcát, és majd megfordítom az egészet fejjel lefelé, és az első szembe teszek, tudom, hogy ez így hülyén hangzik, de az első szembe teszek egy dupla rövid pálcát. Szóval itt már volt egy emelésem, és ide mellé teszek még egy rövid pálcát, mellé teszek egy simát, és az utolsó szembe ismét teszek egy duplát. Ez azért kell, hogy egy icipicit kiszélesedjen a csőre, majd utána szépen, hirtelen mozdulattal be tudjuk szűkíteni. Szóval ide egyet, és ugyanabba a szembe még egyet. Oké, és innentől kezdve, jaj, nem látszik, szóval összesen ide készült 2, egy középre, és ide 2. És most pedig elkezdünk fogyasztani. Megfordítom megint, és most pedig ezt a 2-t, ugye egyet kihagyok, a mellette lévőbe jön egy darab rövid pálca. Majd jön még egy, ide, és az utolsó 2-t, azt pedig megint csak itt egyet fogok venni, az legutolsót azt kihagyom. Oké, emelek felfelé egyet, visszafordítom, és itt már megint kihagyok egyet, ezt az egyet, ide mellé rakok egyet, és lényegében ott is ki kéne hagynom egyet, úgyhogy ide teszek egyet, és azt pedig itt összekapcsolom. Ide is beleteszek egyet, és ezt a 3-at össze fogom húzni egy ilyen csúcsos heggyé, igazából ilyen kis hegyes csőrikévé. Így. Oké. És ezt pedig eldolgozom egy darab rövid pálcával. Oké. Nekem ennyit jelent a csőr. Picit hosszabban vágom el megint. Oké. Na, szóval az én pipimnek a csőre, az jelenleg így néz ki, és mindjárt jönni fog ide alulra a taraja. Berakom a 2 szemet vissza, ahol volt. Itt volt az egyik, hol a másik? Itt a másik. És kicsit ilyen lefelé konyuló, látjátok, de picit széles, és a hegye pedig kicsücsösödő, és ettől lesz nekem olyan tyúkos a tyúk, és nem kacsás, mert hogy hegyes csőre van, és nem pedig kerek. A kacsáknak inkább kerek csőre van, a pipiknek meg inkább hegyes csőre van. Oké, na szóval, és most jöhet a taraja, ezt a szálat, ezt érdemes ebbe az irányba visszadolgozni, méghozzá azért, mert ugye itt van ezen az oldalon, itt pedig olyan furcsán néz ki, úgyhogy ezt a szálat azért érdemes ide, hogy itt is kivastagítjuk egy kicsit.
ezt a részt, de tartsuk meg mindenképp a csúcsát. Szóval, hogy csúcsos legyen. De azért egy picit ki lehet itt vastagítani. Ide-oda mozdulatokkal visszavisszük a fonalat, és a legvégén pedig majd a testébe fogjuk eldolgozni. A szemeket leveszem, amit úgyis ragasztópisztollyal fogom felrakni. Szóval, mindjárt megcsinálom gyorsan, és utána mutatom. Jó, visszadolgoztam ide a cérnát, és beleraktam a fejébe. Hogyha nagyon-nagyon szeretnétek, hogy igazán csőrös, hegyes legyen az orra, akkor itt alul nyugodtan ragasztópisztollyal, majd én is meg fogom csinálni. Ezt a két részt itt alul nyugodtan ragasztópisztollyal össze lehet ragasztani, és akkor tényleg igazán csőrös tyúk szája lesz. Jó, és most pedig jöjjön a tokarész, vagy nem tudom azt, hogy hívják. Annyira idegesítő, hogy nem tudom, pedig falusi lány vagyok, de esküszöm, nem tudom. Ezt pedig ide közvetlenül a csőre alatti részbe ide fogjuk belerakni. Ez 2 darab ilyen lógós zacskószerűség tyúkoknál. Szóval belemegyek ide először. Bocsánat, aki tényleg falusi és tudja, hogy hívják ezt, most már meg fogom nézni az interneten, esküszöm. Belemegyek, és 1 darab szemet belehurkolok. Ez az 1 szem lesz nekünk a dupla, mind a 2 szemnek az eleje. Majd mindjárt megértitek, mire gondolok. Bele tudni? Oké, belementem. És most menni fogok lefelé 6 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, igazából 5-öt, de a 6. az az emelésünk, úgyhogy azért 6 darab láncszemet. A 6. láncszem után készíteni fogok egy ráhajtást, de ez csak egy fél egy ráhajtásos pálca lesz, és ezt a második láncszembe fogom csinálni. Ugye. Szóval egy fél egy ráhajtásos pálca. Így. Ezután jönni fog még egy fél egy ráhajtásos pálca mellette lévőbe. Ez az. Egy harmadik is. Oké. És az utolsó pedig ismét egy sima, rövid pálca lesz. Mindjárt elmondom, hogy csináltam, mert nem biztos, hogy jól látszik igazából, hogy mit is csinálok, és ide pedig egy sima, egyszerű, rövid pálcát fogok készíteni. És tudjátok, van a kezdeti pontunk, itt ide pedig be fogok hurkolni egy kúszószemmel, azért, hogy a másik oldalra ugyanezt meg tudjam csinálni. Szóval egy, és ezt tovább viszem egy kúszószemként. Oké, mindjárt megmutatom. Szóval ez most nekünk így lóg, látjátok, egy ilyen szatyorszerűen, és most ugyanezt megint 6 darab láncszemet emelek felfelé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, emelek egyet a tűre, nem az elsőbe, a mellette lévőbe belerakom, így, fél egy ráhajtásos, jön még egy fél egy ráhajtásos, ez a második volt, jön a harmadik, és a legutolsóba pedig egy sima egy ráhajtásos jön, és végül visszahurkolok a tőbe, de most ide vissza teszem a láncszembe. Ezt azért kell visszarakni, mert már nagyon-nagyon vastag itt a taraj, vagy mi ez a tokarésznél, és emiatt nem szeretném, hogy ez túl vastag legyen, és ide teszek még egy darab ilyen rövid pálca részt, hogy eltakarja nekem ezt a fehér részt. Oké. És jön egy emelés, elvágom, és eldolgozom ismét a testébe. Jó? Na ez a 2 rész, itt lógicál a tyúkanyunknak. Itt. Ezt, ha valaki úgy érzi, hogy túl kicsi, és szeretné, hogyha nagyobb lenne, nyugodtan lehet nagyobbra is csinálni. Ez most csak igazából az én méretem volt, én nem akartam túl nagyra megalkotni ezt az egészet. Nekem ez így tökéletes.
Mindjárt bedolgozom. Egyszer, és még egy picit hátrább viszem. Sima, egyszerű behúzással eltüntetem. Ezt is ide oldalra eltüntetem. Jó, és még egy picikét hátrább viszem. Oké. Na, akkor mink is van? Van nekünk egy csőrikénk, van két ilyen, begynek hívják, eszembe jutott. Szóval ez a pipi begye, ugye? Remélem, hogy úgy hívják. Nyugtassatok meg, hogy jól tudom. És ezután pedig ugye felkerülnek a szemecskék. Egy szem, így már egész pofásan néz ki, egészen hasonlít önmagára, és a másik oldalra a másik szem. Oké. Ezekkel a szemekkel úgy néz ki, esküszöm, mintha lenne, szemüveges lenne a csirkénk. De mindegy, mert lényegében tetszik így is. Oké. És most pedig jöjjön a kalap. Jó, jelenleg így néz ki a feje. Darajat azért nem csinálunk neki, mert ugye kalapunk van. Na és most akkor jöhet rá a kalap, és most már sokkal jobban fogja mutatni azt lényegében, hogy is néz ki ez a kis tyúkocska. Igen, én azt gondolom, hogy ide oldalra fogom felrakni a kis virágot. Nekem ez így tetszik a legjobban, és így a legaranyosabb ez a fej. Szóval most én felvarrom ide ezt a virágot, és lényegében ezzel el is készült a kis tyúkunknak ez a része. Ugye még van hátra a szárny, az is egy nagyobb fejezet lesz, és annyit még, hogy én ezt a farktollat, ezt most jelenleg csak gombostűvel tűztem ide, úgy raktam össze őket, mindjárt mutatom, leszedem őket gyorsan. Sima, egyszerű cérnával összevartam a farktollat, ezt jól lehet itt látni. Hátulra beraktam 4 darab világosat, majd ráraktam a 3 darab középszint, és a legsötétebb pedig kívülre. Ezeket így összefogtam, és egy egyszerű tűverés az a legsötétebb színnel összevartam ezt a 4-et. És ezután ezt majd ide hátra fogjuk felvarni, vagy ezt is felragasztani, még igazából nem találtam ki, ezért nincs még a helyén. Szóval, aki esetleg szeretné ezt felvarni, a lényeg az, a farkát nagyon-nagyon keményre kell tömni ahhoz, hogy ezt a faroktollat itt hátul meg tudja tartani. Hogyha szeretnétek ezt felvarni, akkor ez mindenképp egy fontos dolog, hogy jó-jó keményre tömjétek fel a farok részét, és akkor biztos, hogy meg fogja tartani a farkincáját. Szóval akkor én most gyorsan elkészítem még ezt a virágot, és utána hozom a videót nektek, és a képet is róla. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, jó alkotást kívánok mindenkinek, hogyha úgy gondolod, hogy tetszik a videó, kérlek nyomj egy lájkot, és nyugodtan oszd meg, hogy más is el tudja készíteni, esetleg ha van kedve, húsvétig még úgy gondolom van rá idő, és ha van kedved, akkor írd meg a véleményed, hogy neked hogy tetszik, vagy hogy elkezdted-e már csinálni, és igazából ennyi. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, jó alkotás, szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok!